lesz itt minden, tehát az összes emblematikus. Ez tulajdonképpen ez az első. Hát mind ne rohanjunk, ennyire elő. Te hogy emlékszel, hogy mi? Most már nem tudom. Senki nem hibál. Találkoztam. Nem tudtam, hogy ki ez az ember. És kérdezte, hogy mit csináltok, min veszekedtek. Péter, hogy alakultak ezek a... Igazából az van, amit Andris 1-én még mindenki ott dolgozott, vagy szeptember 1-én ide átjött, hogy egy hónap. A legfontosabb női Szerintem ő soha életében nem akart. voltak, és hogyha visszagondolok... Nagyon örültem, hogy engem már megkerestek, de engem a TV2 mondhatni hívott, ugye volt mögöttem akkor már 6 év Telesport és MTV, volt 4 olimpia, éppen letudtam a franciaországi labdarúgó világbajnokságot, ami azért egy nagy dolog hát volt. Egy vitra. Igen, abszolút, és aztán utána kellett valaki, hogy a Vécsei Misi volt a sportos, mert azért azt ne felejtsük, hogy a Tények úgy nézett ki, hogy ugye a Tények főcím és a kamera, akkor 3 embert lehetett látni, és akkor ugye konkrétan kerestek a végén már abból űztek Sportozó Juditék, hogy hogyan tudják úgy átadni a szót, hogy ne röhögjék. Voltak és olyan poénok, sose felejtem el, talán Toro Rosso vagy valamilyen Forma 1-es téma volt, és a Judit valamivel készült, de valami olyasmit mondott, amikor tényleg majdnem kiszakadt belőlem a röhögés, és akkor visszanéztem, és mondtam neki, jó, akkor fekete bikapata kopog a Pepita patika köveken. És akkor onnantól kezdtem mondani a mi kis oda-vissza kis játék, szerintem ezt is imádták a nézők. Beszéljünk egy picit arról, hogy Én annak idején úgy emlékszem, hogy fölkerültem egy óriás plakátra, Stály Judit terű dolog miatt egyébként, és villamoson, akkor nem tudott, hogy ki. emlékszel majd a kereskedelmi televízió, és tényleg mindenki... Elég gyorsan beépültek ide a magyar. Tudjátok, miért rögtem így magamba, hogy amikor ide jöttünk, a kajákat, és a zsuzsit. Szilveszter napja volt az, amire gondolunk. Édes Istenem, az egyik leges legemlékezetesebb szilveszterem ez, bizisten, mondom. Azt kell mondanom, hogy akkor váltam ismét nagykorúvá. Lajos, mi történt? Nyilván, meg még sok képernyős, nagyon jól éreztem magam ebbe, és kikölcsönözték a TV2-től számomra méretre konfetti és a pezsgő buborékok szálltak. Ámor földi helytartója. Abszolút. Emlékeztek? Akkor most tartunk egy rövid van Péter, Svábi András, Csiku Zsuzsa és Németh Lajos. Disponáltak basszus, és ott... Mulatos. Benne volt a szerződésben, neked is benne volt? Elképesztő. Mi volt még a szerződés? Figyelj, bármi történne a sík. Jutunk Dáridóra, mert az Valahova vidékre. Valahova vidékre. Ugye, mivel a képernyősöket odaültünk, és ez gumi volt. Mi az elsősorban kaptunk vörösbort, a rosszabb, ezt a kocsis vörösbort kapták. Macsizni, Zámbocsinyvel Milyen nagy nyeremény volt 7 millió. Óriási. Én nekem nagy élmény volt mindig, nem azért, mert Andris ül itt, amikor a naplóba dolgozhattam, egyébként az alatt, nem tudom mennyit volt, egy 8-10, beszélni velük. Ugye én mint hírolvasó. De nem voltál olyan Jaj, de cuki! Június tájékán innen a leendő TV2-től testitok, de nagy valószínűséggel ősszel elindul a TV2. És hát ugye, mint minden tisztességes csatornán, itt is kell időjárás jelentést mondani. Nagyon nagy kihívás, tudnék, nem a régi tudást szeretnénk ötvözni a szépséggel. Nem voltál a szép, nem? Tudtam, hogy nem a szépséggel. Akkor ezért kerestem. De azért megdolgoztam ért. Gál Noémi, benne volt Onyuta Judit. Hát jöjjön a fő attrakció, igen, október 4-én. Kásos problémában az országban. Dátumokban nagyon rossz vagyok, de a nézettségekkel nagyon pontosan emlékszem, nagyon sok időre visszamenőleg. Annyi bűnügy van. Ugye már korábban is emblematikus sorozatok, de hát a kereskedelmi tévék... Ennek az volt egyébként a lényeges. Andris, mivel itt mondott, hogy a Szilveszterezni. Natalia Oreiro. Tehát ennyire nem tud. Tényleg egy elképesztő sztár volt. Hát gondolj bele, hogy egész dél... Figyelj, azért nem a szakmai... Hát sőt, és hát láttuk azokat a későbbi sztárokat azokban a műsorokban. TV2-nél, aztán amikor jött ez a nagy, elkezdtük nézni a 18-49-es, korábban csak a Totál. Hogy csak azok piacképesek, vagy vásárolják Hát meg. azunk ide, akkor az azonnal működni fog. Különben, igen, És valószínűleg soha nem is lesznek ilyen számok. megtörtént. Szempontból vége, úgyhogy nem. De ennek a műsornak is most vége, viszont nagyon tettünk veletek, köszönjük szépen. Na tessék, látod? Igen, ahogy már mondtam, egy nagy levegőt, és azt mondtam.